Köszöntöm nézőinket, a Sopron Televízió csütörtöki híradóját látják, nézzük fontosabb híreinket röviden. Elhízás elleni világnap, a Soproni Gyógyközpontban szűrésekkel hívták fel a megelőzés fontosságára a figyelmet. Puskás a musical és a kőszívű a baradlai legenda, két szuperprodukció érkezik Sopronba. Hanyvári Pál kommunikációs emlékverseny 37. alkalommal rendezték meg az országos megmérettetést Sopronban. Az elhízás a 21. század egyik legnagyobb közegészségügyi problémája, erre figyelmeztet az Európai Elhízás elleni világnap. A Soproni Gyógyközpontban szűrésekkel hívják fel a megelőzés fontosságára az érdeklődők figyelmét. Sokan érkeztek az Európai Elhízás elleni világnap alkalmából szervezett szűrésekre. A Soproni Gyógyközpont munkatársai vérnyomást mértek, koleszterin és vércukorszintet is vizsgáltak, valamint dietetikai és mozgással kapcsolatos tanácsokkal is ellátták az érdeklődőket. A világnap üzenete kiemelt jelentőségű. Az elhízás népbetegség ma Magyarországon, a felnőtt lakosság több mint 60%-át érinti. És sajnos ez egy nagyon szomorú hír, hogy Magyarország az EU második legelhízottabb nemzete. Úgyhogy küzdenünk kell ellene. Ez a népbetegség nem csak esztétikai problémát hordoz magában, hanem számos egészségügyi kockázatot is rejt, és nekünk ez ellen kell küzdenünk. A WHO adatai szerint néhány évvel ezelőtt a felnőtt lakosság 39%-a szenvedett túlsúlyban, és 13%-a elhízásban. Ez megdöbbentő adat, és egyébként sajnos egyre több gyermeket is érint. Melyek azok az egészségügyi kockázatok, amit magában rejt az elhízás és a túlsúly? Először is a szív- és érrendszeri betegségek fokozott előfordulását, és ezért szeretnénk mi ezeket a úgynevezett hajlamosító tényezőket kiszűrni ezen a mai napon. Szűrésekkel vizsgálták a magas vérnyomást, a cukorbetegséget, a magas vérzsírszintet, amelyekre hajlamosíthat az elhízás. Mindemellett egyéb betegségek is összefüggésbe hozhatók az elhízással. A légzős szervi betegségek, az alvási apnoé, sajnos még a malignus betegségek, a rossz indulatú betegségek meleg ágya is lehet az elhízás, úgyhogy nagyon sokat teendünk. És a legfontosabb, én azt gondolom, az, hogy próbáljunk egészségtudatosságra nevelni a környezetünket és a betegeinket. Változtassuk meg hosszú távon az életvitelünket, amely magában foglalja egyfelől az egészséges táplálkozást, hiszen ez az egyik legfontosabb oka az elhízásnak és a túlsúlynak, és a több mozgást. A mozgásszegény életvitel jelentős mértékben hozzájárul az elhízáshoz. A javaslatunk az legalább heti 150 perc dinamikus testmozgást jelent, ami körülbelül lehet akár, nem tudom, gyaloglás, mint ahogy a Soproni klub is teszi, kocogás, úszás, társastánc, bármi, mozogjunk. A mozgás egészségvédő erejében hisznek a Soproni Gyaloglók klub tagja is, akik éltek a szűrés lehetőségével. Kicsit még szeretnék élni egészségesen, unokáimért, magamért. Koromnál fogva gondolom, hogy azért erre szükség van, hogy az ember időközönként ellenőriztesse a dolgokat. Hála Isten, minden jó, úgyhogy ez egy külön öröm nekem. A dietetikai tanácsadáson a szakember felhívta a figyelmet arra, hogy a túlsúlyt sokszor ráfogjuk a genetikai tényezőkre. Azonban a legtöbb esetben az elhízás hátterében a helytelen, rossz szegény táplálkozás, a folyadékbeviteli szokások és a mozgásszegény életmód áll. Két szuperprodukció várja szeptemberben a soproni nézőket a Novomatic Arénában. A Puskás a musical és a Kőszívű a baradlai legenda előadások sajtótájékoztatóját tartották meg csütörtökön a Városháza kistermében. A produkció keretében olyan neves színművészek lépnek fel, mint Verép Tamás, Gubik Petra és Nagy Sándor. Zenei teljesítmény, ének teljesítmény, látványvilág, karakterek, történetvezetés mind kifogástalan és parádés élményt ígér és vetít előre számunkra. Dr. Farkas Ciprián polgármester fogadta Szabó László producert és Nagy Sándor színművészt a két szuperprodukciót bemutató sajtótájékoztatón.
A Puskás a Musical című produkció, Puskás Ferenc és a legendás labdarúgó aranycsapat történetén keresztül a 40-es és 50-es évek Magyarországát mutatja be. A kőszívű a Baradlai legenda című előadás Jókai Mó regénye, a kőszívű ember fiai nyomán készült. Az a célja, hogy a magyar történelembe utazzunk vissza. A magyar történelemnek a legszebb pillanatait elevenítsük fel, amik persze sokszor szépek, sokszor van benne természetesen tragédia vagy dráma is. A kőszívűvel az 1848-49-es forradalom korába megyünk vissza, és szerelemről, barátságról, bajtársiasságról, hazaszeretetről mesélünk a Jókai Mó regényének adaptációja kapcsán. A Puskás a Musicallel pedig Magyarország legismertebb embere, Puskás Ferenc történetét és az aranycsapat történetét elevenítjük fel. A kettő között az a különbség, hogy az első, a kőszívű, ez egy fiktív történet, bár rengeteg dolog van benne a történetben, olyan, ami valóban megtörtént, de a baradlai fiúk története az egy fikció. A Puskás a Musical esetében viszont minden, amit a színpadon majd látnak a soproni nézők, az úgy és akkor történt, ahogy az előadásban is megjelenik. De mind a kettő azokról a fontos magyar értékekről és azokról a szép történetekről beszél, amely a közös múltunknak és a közös emlékezetünknek a része. Mindkét neves produkció író-rendezője, a Jászai Mari díjas érdemes művész Szente Vajk, társszövegírója Galambos Attila, zeneszerzője Juhász Levente, producere Szabó László. Az előadásokban neves színészek is tiszteletüket teszik, köztük a Jászai Mari díjas Nagy Sándor is. A felkészülés a Puskásnál, mivel az volt az első produkció, jóval intenzíven volt, már csak azért is, mert a Farkas Mihály figurája sokkal többször jelenik meg az előadásban, mint a Hajnaú. Azt hiszem 6 vagy 8 jelenetem van a Puskás című musicalben, míg a kőszívűben a második felvonás második felében jelenek meg, és ott van összesűrítve a Hajnaúnak a figurája. Én nagyon-nagyon szerettem a próbaidőszakát a Puskásnak, és azért mondom elsősorban azt, mert jóval intenzívebb ebben is vettem benne részt, míg a kőszívűnek tulajdonképpen én a vége folyamatában csatlakoztam bele, mert ugye nem volt rám szükség az első felvonásban és a másodiknak az első felében, de ahogy a Petra is elmondta, hogy ez a csapathoz nagyon-nagyon jó érzés tartozni. Tehát amikor az ember minden nap úgy megy be a próbára, hogy de jó, hogy együtt vagyunk, de jó, hogy ilyen monumentális darabban veszünk részt, és az meg, amikor az ember bemegy egy sportcsarnokba, egy arénába, és ott ül legutóbb Debrecenben 4-5 ezer ember, és ők örülnek a darab sikerének, az egy felülmúlhatatlan érzés. Dr. Farkas Ciprián polgármester a sajtótájékoztatón kiemelte, az alkotóknak hála, egy soproni civil szervezetet támogatnak a produkción keresztül. A produkció megvalósítóinak hálásan köszönjük azt a lehetőséget, hogy felkínálták annak a lehetőségét, hogy egy soproni civil szervezetet vagy intézményt tudnak támogatni a produkción keresztül. Velük együttműködve a Családok Átmeneti Otthonára esett a választás, úgyhogy mindkét alkalommal, 20-án és 21-én is a Családok Átmeneti Otthonának lakói és munkatársai, a vendégei a produkciónak. Köszönjük szépen! A kőszívű, a Baradlai legenda című produkciót szeptember 20-án pénteken, a Puskás a Musicalt pedig szeptember 21-én szombaton láthatják az érdeklődők a Novomatic Arénában. Szájról olvasás és szövegértő olvasás, ebben a két versenyszámban mérték össze tudásukat hallássérült tanulók a Hanyvári Pál kommunikációs emlékversenyen. A Tóth Antal Egységes Gyógypedagógiai Módszertani Intézmény 37. alkalommal rendezte meg az országos tanulmányi versenyt. A megmérettetésen a magyarországi hallássérült gyermekeket oktató speciális intézmények diákjai, illetve a halló gyermekekkel együtt tanulók is részt vettek. A szélén szabálytalanul fogazottak. A hallássérült tanulóknak a szájról olvasási készségükre kellett hagyatkozni a verseny egyik feladatsorának a megoldásához. A hagyományos Hanyvári Pál kommunikációs emlékversenyen az egyik kiemelt versenyszám a szájról olvasás, hiszen a mindennapokban is ennek a képességnek a birtokában tudnak boldogulni a hallók világában a hallásukban károsodottak. A szövegértő olvasás hasonlóan elengedhetetlen a boldoguláshoz. 37. éve rendezzük most már meg itt a Tóth Antal Egymiben a Hanyvári Pál kommunikációs emlékversenyt, amely egy országos verseny. Kezdetben a 8 hallássérült
intézeteket, oktató intézmény diákjai vettek részt ezen a megmérettetésen. Most már egyre több olyan integrált körülmények között tanuló gyermek is érkezik, akiket a hallássérülteket oktató intézmények pedagógusai készítenek fel a versenyre, de már nem ezeknek az intézményeknek a keretei között tanulnak, hanem befogadó intézményekben. Úgyhogy nagyon örülünk neki, hogy egy picikét ki tudtuk szélesíteni ezt a versenyt. A célja a szájról olvasási képességnek a felmérése, hiszen ugye a hallássérülteknek a úgymond anyanyelve a jelbeszéd, viszont igaz, hogy egyre többen tanulják meg a hallók társadalmában, ugyanakkor még mindig nagyon kevesen. Tehát a hallássérültek általában a mindennapos kommunikációban akkor tudnak sikeresek lenni, hogyha nagyon jó szájról olvasási képpel rendelkeznek. Tehát ez az első vagy egyik ilyen fontos küldetése a versenynek, a másik pedig a szövegértő olvasás. Az országos versenyen a hazai hallássérült gyermekeket oktató intézményekből érkezett diákok mellett halló gyermekekkel együtt tanulók is részt vettek. Sokan nem tudják, hogy mi ez az utazó tanárság. Ez azt jelenti, hogy a többségi iskolában olyan gyerekeket látunk el, olyan gyerekeknek adunk segítséget, akik hallássérültek vagy más problémával küszködnek. Tehát sajátos nevelési igényű gyerekekhez járunk. Azért örülünk ennek a lehetőségnek, mert a mi tanítványaink igazából nem látnak más hallássérült gyereket, csak ők maguk vannak abban az iskolában, esetleg egy-két társuk van ott, és itt kapnak lehetőséget arra, hogy megmutassák a tudásukat, kapjanak sikerélményt, lássák a többi hallássérültet, hogy hogyan érzik ők magukat, hogyan tanulnak ők szegregált körülmények között. És nagyon nagy boldogság ez nekik, hogy ők itt vannak, és nem élnek egyedül ezzel a problémával. Maketteket is építettek a versenyzők. A hallássérült gyermekek számára az egyik legnehezebb a viszonyok kifejezése. A makett során apró játékokat kell az instrukcióknak megfelelően elhelyezniük. A versenyzés mellett azonban a más diák sorstársakkal való találkozás is nagy élmény a tanulók számára. Hazánkban hagyományosan május utolsó vasárnapján ünneplik a gyermeknapot. A soproni családokat idén is várja a sok-sok élményt kínáló városi gyermeknap szombaton a Jereván lakótelepen, a Kodálytéri játszótér környékén, a Jereván lakótelep település részi önkormányzata szervezésében. A sokszínű program idén újdonságot is kínál. Lesz itt ugrálóvár, lesz itt óriás csúszda, lesz itt óriás szumó, lesz kisvonat, a legkisebbeknek lesznek fajátékok, idén lesz pónilovaglás is, és természetesen minden egy lufi hajtogatás. Kimaradhatatlan színpadi produkciók is lesznek, és idén az egyik legnagyobb újdonság az az, hogy a Sopron és Vidéke Horgász Egyesület ezen a napon felajánlotta azt a részönkormányzatnak, hogy a gyereknapon szervezi meg azt a nyílt horgásznapot, amelynek keretében a rendkívüli szép Ibolya tavon horgászengedély nélkül tanítanak gyerekeket horgászni, vezetik be a legkisebbeket a horgászat rejtelmeibe, és természetesen ez alkalma lesz annak is, hogy az Ibolyatónak az élő világát is megismerik a gyerekek. Egy igazán nagyon szerethető természetközeli olyan program lesz a gyereknap programjában, hogyha bármely gyerek megunná esetleg a csúszdázást, megunná az ugrálovározást, megunná mindazokat a játékokat, amelyeket itt kínálunk a Kodálytéren, elvonulhat az Ibolyatóhoz, és ott megtanulhat horgászni, horgászhat, és reméljük, hogy halat is fog. És hogy mi lesz a teendő a kifogott hallal, azt is megtanítják a nagyon profi horgászok. És természetesen elmaradhatatlan eleme a jereváni gyermeknapnak a rendőrautó jelenléte, amelyben ilyenkor be lehet ülni, lehet szirénázni vele, elnézést kérünk a lakóktól, lesz ilyen, és természetesen mentőautót is majd meg lehet nézni kívülről, belülről, kis kört is szoktak vele tenni. Rangos elismerésben részesült Pellinger Attila, a Fertőhanság Nemzeti Park osztályvezetője. A természetvédelmi szakember az 50 éve alapított ProNatura díjban részesült. Pellinger Attila a veszélyeztetett fajok és a természetes élőhelyek megőrzése érdekében kifejtett több mint 3 évtizedes eredményes munkájáért vehette át az elismerést. Én sem a kitüntetésekért dolgozom, mint ahogy általában senki, de azért mégis jól esik, amikor az embernek a munkáját elismerik. Én a Fertőhanysági Nemzeti Parkba kezdtem el a szakmai pályafutásomat,
közvetlenül az egyetem elvégzése után erdőmérnökként végeztem itt Sopronban, de már akkor hosszú ideje diákként aktív voltam a Magyar Madártan Egyesületben, és mint sokan mások, akik a civil szférába kezdtek természetvédelemmel foglalkozni, én is végül aztán a hivatásából választottam ezt a tevékenységet. Természetvédelmi őr lettem itt a Fertőtó keleti oldalán, aztán később, évekkel később rábízták a természetmegőrzési osztály vezetését, és hát a mai napig is ezzel foglalkozom. Pénteken átmenetileg csapadékosabb időre számíthatunk, az időjárásról bővebben híradónk után hallhatnak. Ezután Mozaik című műsorunk következik, amelynek vendége a Fertőhanság Nemzeti Park területén történt vípera telepítésről beszél, majd az Egy hetet című magazinunkat láthatják. Kedves nézőink, a Sopron Televízió csütörtöki híradóját látták. Műsorainkat és további híreinket keressék a sopronmedia.hu oldalon. Valamennyi munkatársam nevében köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Pénteken is marad a füllett idő, többfelé záporokkal és zivatarokkal. Helyenként felhőszakadásra és jégesőre is számíthatunk. A legmagasabb hőmérséklet 21 és 27 fok között alakul. Szombaton már több napsütésre számíthatunk, záporok, zivatarok kialakulására már kevesebb helyen van esély. Hajnalban helyenként pára és köd is képződhet. A délutáni órákban 22 és 29 fokot mutathatnak a hőmérők. Vasárnap mindenhol számíthatunk több órás napsütésre, de elszórtan még mindig kialakulhatnak záporok, zivatarok. Délután 24 és 29 fokos csúcsértékeket mérhetünk.